A te gyereked is 20-szor szokta megkérdezni ugyanazt? Anya, mikor lesz kész a vacsi? 10 perc múlva, kisfiam. Anya, készen van már a vacsi? 10 perc múlva, kisfiam. Anya, de mikor lesz kész a vacsi? 10 perc múlva, kisfiam. Na, ilyenkor szokott a szülők fejében, az enyémben is megfordulni, hogy nyilvánvalóan a gyerek idegesíteni akar engem. Pedig ez egyáltalán nem így van. A gyerekek agya ugyanis egészen másképpen működik, mint a mi agyunk. Az ő agyuk az fejlődik, és ők egyáltalán nem tudják elképzelni azt, hogy mit jelent az, hogy 10 perc. Ők ugyanis úgy tanulnak, mint a kis tudósok. Állandóan kérdeznek, ellenőriznek, összehasonlítanak, majd újra kérdeznek. Tehát ők ilyenkor egyáltalán nem rosszalkodnak, csak egyszerűen megpróbálják megérteni, hogy mit jelent az, hogy 10 perc. Ha segíteni szeretnél neki, ilyenkor a legjobb tanács az, hogy nem századszor is elmondani, hogy 10 perc múlva, hanem például próbálj meg neki adni egy kis feladatot. Pakold össze a játékaidat, 10 perc alatt végezni fogsz vele, és addigra készen lesz a vacsora is. Ha szeretnéd játékokkal is segíteni az ő fejlődését, akkor érdemes olyan játékokat választani, amik fejlesztik a memóriáját, az időérzékét, a figyelmét és a sorrendiség megértését. Ehhez pedig a leghasznosabbak például a memóriajátékok, a képsorba rendező játékok és a mintakövetős építőjátékok. Ilyen játékokat találhatsz meg a mi webshopunkban is, korosztályokra bontva, link a bióban. Ha szeretnétek még több tudományosan megalapozott, de a mindennapi életben is használható gyereknevelési tippet kapni, akkor kérlek kövessetek be engem, és osszátok meg ezt a videót azokkal, akiknek még hasznos lehet. Sziasztok!